Köszöntelek, kedves hallgató, az Okos Otthon Guru műhelyében, hoztársam Zsészabó Kitti és a magam Zsák Péter nevében. Sziasztok! Sziasztok! A mai alkalommal azt a témát fogjuk boncolgatni, amit már korábban felvetettünk, hogy hogyan is néz ki egy gondoskodó otthon, mitől gondoskodó az az otthon. Ha az angol kifejezést szeretném használni, akkor az assisted livingről fogunk beszélni a mai adás során. Maradjatok velünk! Szignál. Szóval assisted living, gondoskodó otthon. Miben más, vagy miben nem más egy gondoskodó otthon, mint egy hagyományos okos otthon? Hát amit szerintem mindenképpen ki kell emelni, hogy a gondoskodó okos otthon az mindenképpen több, mint egy sima otthon, és több, mint egy sima okos otthon. Tehát azokat az alapdolgokat, amiket egyébként is figyelembe veszünk egy okos otthon tervezésénél, azt alapnak kell tekintenünk. Tehát mindenképpen ugye nyilván a lakók igényeire kell, hogy testre szabjuk, legyen kényelmes az ott lakóknak, legyen hatékony, ugye főleg itt az energiahatékonyságra gondolok, és az egyik legfontosabb itt a biztonság, hiszen ez az a lépése, amit kicsit akár tovább is boncolgathatunk egy gondoskodó okos otthon esetében. Így van, de hát nézzük azt, hogy kik azok, akik gondoskodó otthonban, vagy assisted living jellegű otthonban laknak. Soroljunk fel néhány. Igen, ugye a korábbi adásban kifejezetten az időseket taglaltuk, hogy nekik miért lehet szüksége egy gondoskodó okos otthonra, de nyilván rajtuk kívül mások is lehetnek, ugye bármilyen segítséggel élő, akár látásában, hallásában korlátozott emberek, vagy akár mozgásában, de egy minimális szinten egyébként akár még a gyerekeket is ide vehetjük, hiszen nekik is más igényeik lesznek, mint egy átlag felhasználónak, ha arra gondolunk mondjuk, hogy szeretnénk, hogy ők is elérjék a villanykapcsolót, akkor náluk ugyanazt logikát kell majd követni, amit akár egy kerekesszékkel élőnél előveszünk, hiszen alacsonyabbra kell tennünk ezt a kapcsolót. Abszolút, és innentől kezdve lesz izgalmas, úgy gondolom, a téma, hiszen az okos otthon ilyenkor egy dedikált cél szolgál, azt, hogy aki segítséggel élő lenne, az segítség nélkül is tudjon élni. Kvázi az okos otthon fog neki besegíteni, és olyan plusz érzékeket biztosítani, ami egyébként valamiért tompult, vagy éppen nincsen meg. Mire gondolunk ilyenkor? Egyébként nagyon egyszerű, tehát hogyha valaki járt hallássérült embernek az otthonában már korábban is, ugye nagyon egyszerűen megvalósítható volt azt, hogy egy izzót felraktunk ugye a csengő mellé, és az világított is, amikor valaki csengetett. Ennek egyetlen hátránya volt, ugye, hogy mindenhova úgy gondoltuk, hogy szükséges ezt bekötni, be kellett kötni, mert ugye a fürdőszobától kezdve bárhol ugye a hang az terjed, de a fény az nem feltétlenül, tehát hogy látnunk kellett. Ez például okos otthon megoldásokkal nagyon egyszerűen egy pillanat alatt megoldható, akár mondjuk a hagyományos világítás villogtatásával, vagy egy dedikált fénynek a megjelenítésével. Tehát ilyenekre kell gondolni, amit egyébként is már valamilyen szinten esetleg használtunk, ezeket nem kell újra kitalálnunk, hanem ezeket tudjuk alkalmazni ilyen során, de hát megfordíthatjuk egyébként látássérültek esetében, nagyon sok segítséget adhat egy okos otthon, sőt, hogyha most abban az irányba megyünk el, hogy AI-jal támogatott gondoskodó okos otthonról beszélünk. Pillanat alatt megoldható például egy kaputelefon esetében mondjuk, hogy visszaolvassa, hogy éppen kiállhat szerinte a kapu előtt. Erre egy nagyon jó példát tudunk egyébként hozni, amikor egy amerikai otthonnál, egy dél-amerikai otthonnál például megszámolta rögtön a készülék, hogy 3 láma áll a kapu előtt. Természetesen a saját hátsó udvarában tartott lámákról beszélünk, de hát akkor is, tehát hogy mindenre felkészült ugye ez a megoldás, és ez nagyon sokat tud ilyen szinten segíteni bárkinek, akinek ez problémát okozhat. Igen, és amivel még itt ki lehet egészíteni, hogyha akár betegek esetében nézzük, vagy akár az időseknél, akkor nem csak az alapvető napi dolgaikat tudja segíteni, de akár különböző olyan egészségügyi eszközöket is be tudunk vonni a rendszerbe, amelyek azon kívül, hogy mondjuk érzékelik azt, hogy ők éppen ugye kijöttek-e a fürdőszobából x órán belül, vagy kinyitották a hűtőajtót, de akár konkrét egészségügyi adatokat is tudnak nekünk monitorozni. Ugye léteznek már olyan glükózmonitorok, vagy akár olyan vérnyomásmérők, amelyek gyakorlatilag folyamatosan tudnak nekünk adatokat biztosítani.
Nem feltétlen kell ezeket nyilván folyamatosan nézegetni, viszont nyilván itt is be lehet állítani olyan küszöbértékeket, amelyeknél jelezni tud akár az adott illetőnek, vagy akár a hozzátartozóknak, vagy extrém esetben akár valamilyen egészségügyi szolgáltatónál is, hogy valami extrém értéket mértek, és valamilyen beavatkozásra lehet szükség. És hogy ez az extrém helyzet mennyire nem extrém helyzet. Egyébként azt mutatja az is, hogy Magyarországon is egyébként az 5. kerületben használnak ilyen megoldásokat, ahol nem feltétlenül egyelőre most a glükóz monitoringra gondolok, hanem egyáltalán, hogyha valamilyen szélsőséges helyzet áll elő, akkor egy egészségügyi szolgáltató készen áll, hogy viszonylag gyorsan be tudjon avatkozni. Tehát itt azt jelenti, hogy nem kell megvárni, hogy a mentők kiérkezzenek, mert valaki rátalált az illetőre és felhívja, hanem egyből az értékek alapján ők ki tudnak vonulni. Nyilván először felveszik a kapcsolatot az illetővel, és hogyha ő nem jelentkezik be, akkor teszik meg ezt a lépést, de egyáltalán lehetőség van arra, hogy ilyen módon be nem avatkozva közvetlenül az ő hétköznapi életébe, de akkor, amikor szükség van rá, lehessen erre reagálni. De nem csak havária esetek vannak nyilván, hiszen az életünk 99%-át nem havária esetben töltjük, viszont nyilván ilyen havária esetekről beszélünk, ami életet menthet. De hogyha nem havária esetről van szó, akkor itt elsősorban megint csak ugyanaz, mint egyébként egy alapokos otthonban a cél, a kényelem, az energiahatékonyság és a biztonság fokozása. Nyilván itt most a biztonságról beszéltünk elsődlegesen, hogy ez az iránya, amikor valamikor kitérünk a hagyományos helyzetből, akkor arra adjon. De egyébként ugyanúgy tud ez az okos otthon a kényelemben javítani, hiszen ahogy Kitti említetted az előbb, például gyerekek esetén, vagy kerekesszékek esetén, hogyha lejjebb vesszük azt a kapcsolót, és nem szükséges az, hogy most ez egy fúrás faragással járjon, vagy csak ideiglenesen rakjuk át, hiszen a gyerekeink is mondjuk folyamatosan nőnek, tehát hogy nem kell 10 évre előre lepakolni nekünk ezt a kapcsolót, elég, hogyha csak arra az időre felragasztunk egy plusz kapcsolót mondjuk a falra, amivel a gyerek tudja kapcsolni a lámpát, és amikor nő, akkor ezt ki tudjuk venni, tehát hogy lehetnek ezek időszakos megoldások is, vagy hát nem kell arra gondolni, hogy állandóan az ember kerekesszékben ül, hanem mondjuk valaki egy tartós lábtöréssel vagy hasonlóval van otthon, ami egy ideiglenes gondoskodó otthon kialakítását igényli, akkor ez is megoldható ilyen szinten. Itt igazából elsősorban az lenne a cél, hogy egy olyan segítséget adjunk a felhasználónak, amivel nem szükséges neki állandóan 24 órás felügyelet, vagy nyilván ennél rövidebb is, de hogy egy humán ott tartózkodása, hanem ő kvázi önmagáról tud olyan szinten gondoskodni, és ezzel igazából a saját magánszféráját is segítünk neki megőrizni, illetve nyilván az öngondoskodásnak az élményét is jobban megadja ez a történet. A preventív részéről, hogyha már említetted itt a kiingásokat is, és az orvosdiagnosztikai részéről érdemes lenne beszélni egy kicsikét, hiszen ez is nagyon fejlődik, és ezt csak azért akarom megemlíteni, mert a MEDÖR szabványt kidolgozó Connectivity Standard Alliance az, amelyik megalkotott egyébként pont az orvosdiagnosztikai eszközökkel kapcsolatban egy munkacsoportot a saját szövetségén belül, aminek a célja egyébként az lenne pont, hogy egységesítse ezeknek az eszközöknek az adatszolgáltatási portfólióját, tehát hogy nagyjából ugyanúgy, mint az okos otthon eszközöknél, ha tudjuk, hogy valami vérnyomásmérő, akkor tudjuk, hogy ennek akkor egy szisztolés és egy diasztolés értéket fog adni, valószínűleg egy pulzus értéket is fog adni, és aztán ehhez hozzá kapcsolódhat mondjuk esetleg egy EKG jellegű monitoring, és hogy az milyen paramétereket adjon, tehát hogy ezeket kicsit sablonizálni próbálják, pont azért, hogy mindegy legyen, milyen gyártótól veszi az ember ezeket az eszközöket, annál egyszerűbb legyen integrálni, nem feltétlenül okos otthonba, hanem mondjuk egy egészségügyi távjelző rendszerbe vagy hasonlóba is. Úgyhogy ezek mind-mind olyan lehetőségek, amelyek segítik az életét
igazából is nem kell hozzá azt mondom, hogy segítséggel élőnek lenni, hiszen lehet valaki tudatosan önmonitorozó is, és ebbe is segíthet egyébként az otthon, és akkor el is rugatkozhatunk egy kicsikét itt, tehát egészen odáig, hogy mondjuk a bizonyos paraméterek figyelembe véve reagáljon az okos otthon, és hogyha képben van vele, hogy most éppen nem vagyunk túlságosan jó hangulatban, akkor minimálisra veszik mondjuk a hangvisszajelzést, tompítja a fényeket, és próbál egy olyan körülményt biztosítani nekünk egyébként, amitől majd jobban érezzük magunkat, vagy ha éppen azt érzi, hogy egy átmulatott másnapon vagyunk túl éppen, és érzi, hogy most minden inger sok lehet, akkor erre is például tud valamilyen szinten reagálni. Ha más nem, akkor rákérdez, hogy szeretnéd átkapcsolni az otthonunkat másnapos üzemmódba. Jó. Említettük az egészségügyi szolgáltatókat, és ahogy említettem, Magyarországon is elindult ez a megoldás. A Telnek például volt egy ilyen eszköze korábban, és még most is megoldható az átjelzés, és ez más szolgáltatónál is egyébként előfordult, a Telt azért emelem ki, mert nekik kifejezetten dedikáltan egy ilyen orvostechnikai segédeszközük volt, amelyik az, hogy ugye egy nyomógomb van hozzá, ugye alapból hívhatjuk ezt pánikgombnak is, amelyik ilyen esetekben információt küld rögtön egy távfelügyeletnek, aki majd eldönti, hogy küldjön-e valami beavatkozó egységet. De a legtöbb okos otthon megoldásban is találunk egyébként pánikgombot például, amit az ember magával hordhat az otthonán belül, és bármikor, hogyha szüksége van rá, megnyomhatja, és ez akár jelezhet saját szeretteinknek, egy egészségügyi szolgálatnak, illetve kapcsolhatunk hozzá olyan jeleneteket is egyébként, mint például felkapcsolódik mindenhol a lámpa, és hasonlók. Elzáródnak mondjuk a víz betáp például, meg hasonlókat lehet hozzá rakni. Ez az ember mindig a saját elképzelése, és nyilván, hogyha a telepítőről beszélünk, akkor az ügyfélvel való közös megoldás, alkalmazott megoldásnak a vége lesz az, hogy pontosan mik is kerülnek bele például egy pánik funkcióba. Tehát ez is része egy picikét annak az otthonnak, ami nem feltétlenül kell gondoskodó otthonnak lenni, de a gondoskodó otthon részeit beemelhetjük a saját otthonunkba, és oda hozhatunk néhány ilyen paramétert, akár ugye a gyerekeket, akár pedig a nagyszülőket tekintjük, akik hozzá költözhetnek. Igen, és egyébként a gondoskodó okos otthont sem kell feltétlenül egy fix dolognak tekintenünk, tehát ugyanúgy ezt is kezelhetjük egy skálaként. Tehát nyilván van az a gondoskodó okos otthon, ami tényleg minden egyes orvosdiagnosztikai eszközzel fel van szerelve, különböző havária szituációk be vannak automatizálva, és tényleg minden pillanatban segíti az ott élőt, mert neki szüksége van rá. Nyilván a másik végén ott van mondjuk, hogy sima okos otthon, ami csak kényelmes számunkra, hatékony, illetve nyilván biztonságos is, és a kettő tulajdonképpen egy széles skála, ahol különböző elemeket, hogyha a normál okos otthonunkba beemelünk, akkor egyébként a kényelmünket még tovább tudja fokozni, vagy akár a biztonságunkat. Lehet, hogy még nem nevezzük igazán gondoskodó okos otthonnak, de mégis hordoz magában olyan elemeket, amelyek egyébként erre a funkcióra épülnek tulajdonképpen. És igen, érdekes dolog, mert amikor elindulunk ebben az irányban, akkor az okos otthon már a hagyományos okos otthon lépését átlépi egy kicsikét, és ugye nem csak az otthonunkban lévő eszközökkel, az otthonunkhoz kapcsolódó eszközünkkel kommunikál, és ezzel kapcsolatban ad információt, hanem, hogy említettük, az orvosdiagnosztikai eszközök segítségével az otthonunkban élőkről, magunkról is tud egy kicsikét információt adni, és hát átmegy valami másba, egy ilyen otthoni személyi asszisztensbe egy kicsikét, vagy személyi tanácsadóvá, hogyha mondhatunk ilyet, ami az, hogy figyeli ezeket az értékeket, és itt tud megint csak preventíven információkat adni, információkat szolgáltatni. Ezek ugye lehetnek felhős szolgáltatások, vagy éppen lokális szolgáltatás is akár, de mindenképpen az okos otthonnak a bővülését jelenti valamilyen szinten. Ez megint az, amit nem szükséges feltétlenül mindenkinek használni, de ebbe az irányba mutat számos olyan rendszer,
Home Assistant-tól kezdve a gyártók saját rendszerei is elmennek ezekbe az irányokba, meg hát ne felejtsük el, hogy számos olyan eszköz van otthonunkban is, amelyik már nem feltétlenül az okos otthont, hanem az okos élést, okos lakást teszi lehetővé. Hát mi a végső üzenetünk ezzel kapcsolatban a telepítőknek, mire figyeljenek ebben az esetben, és mi az, amit ugyanúgy kell csinálni, meg mi az, amit másképpen kell csinálni, mint egy hagyományos okos otthonban? Hát nyilván az alapvető lépések azt mondom, hogy ugyanazok. Tehát maga a fő folyamatunk, hogy hogyan állunk hozzá, az ugyanaz. Nyilván a kérdések lehet, hogy mások, illetve inkább azt mondom, hogy a válaszokat sokkal mélyebben kell megérteni. Tehát amíg egy általános okos otthonnál megkérdezünk egy általános funkciót, hogy mit szeretnének, akkor valószínűleg rögtön érteni fogjuk, hogy mire gondol, de hogyha a telepítőnek még az elején nincsen tapasztalata ilyen jellegű kérésekkel, akkor érdemes sokkal jobban a mélyére ásni, hogy egyébként hogyan is éli az életét az az illető, aki egyébként valamilyen korlátozással él, illetve nyilván az időseknél is jobban meg kell ismerni az ő szokásaikat, az ő igényeiket, és nyilván ezt össze kell hangolni mindenki mással. És ami még itt fontos a telepítők esetében, ugye itt említettük a különböző egészségügyi eszközöket, hogy nyilván azon túl, hogy egyébként is ugye vigyázunk az adatokra és az okos otthonnak a különböző átjárhatóságaira vigyázunk, hogy ne szivárogjanak ki adatok. Itt plusz egy lépés, vagy plusz egy biztonsági faktor, hogy itt nem csak általános információkról van szó, de itt azért a különböző egészségügyi adatok is benne vannak a rendszerbe, amelyeknek szintén más elvárásai vannak a biztonság tekintetében. Így van, sőt, ezekre ugye másmilyen szabványok vonatkoznak, másmilyen előírások, tehát hogyha csak az egészségügyi adatokat nézzük, globálisan is különbözők, és hát Magyarországon is elég szigorú szabályok vannak ezzel kapcsolatban, úgyhogy nyilván ez a szolgáltatókra is vonatkozik, illetve azt is hozzá kell tennünk, hogy mivel mi telepítők is megismerjük ezt, nekünk is ezzel kezdenünk kell valamit, függetlenül attól, hogy mi esetleg közvetlenül nem férünk ezekhez az adatokhoz, fel kell készülnünk arra, hogy ezt jogilag is, tehát ezt a szerződésben és egyebekben is tisztázva kell közé tennünk és megértetnünk. És hát ami ezen a téren még jobban igaz talán, mint az okos otthonnál, hogy nem csak az okos otthon fejlődik, hanem ahogy a Kitti mondta, ugye az orvosdiagnosztikai eszközök is mérhetetlen módon fejlődnek, az ehhez kapcsolódó szolgáltatások is egyre inkább fejlődnek. Kittinek egyébként speciális rálátása van, hiszen a MediPredict-tel dolgozik el együtt, akiknek ehhez kapcsolódó szolgáltatások és ilyen jellegű szolgáltatások is vannak. Tehát, hogy van egy csomó olyan dolog, amelyikre elég nehéz felkészülni, tehát itt fokozatosan igaz az, hogy fel kell készülnünk a jövőre, illetve a jövőben érkező eszközöknek az illesztésére és kezelésére, esetleg a jövőben érkező olyan paramétereknek a monitorozására, amire most még nem is gondolunk. Hát mai adásunkban ennyit gondoltunk beszélni az gondoskodó okos otthon, illetve az okos otthon gondoskodó részéről. Az előző adásokban szót ejtettünk ugye az időseknek szánt megoldásokról, most beszéltünk kicsiket a gyerekekről, illetve a segítséggel élőkről, meg hát arról is, hogy azok is élhetnek ezekkel a funkciókkal, akik nem feltétlenül esnek bele a segítséggel élő kategóriába, hiszen nem egy igen vagy nem döntés, hanem ez egy hosszú, széles skálán tud mozogni. Hát köszönjük szépen, hogy a mai adásban is itt voltatok. Az adásban elhangzott videókról, tartalmakról találtok bővebb információt az Okos Otthon Telepitek Facebook csoportban, ahol nagyon szeretettel várunk benneteket, nem csak mi adunk nektek választ ezekben a dolgokban és a kérdésekben, ami nálatok felverült, hanem az ott lévő telepítők, illetve saját otthonukat telepítői szinten okosítók is. Úgyhogy legyetek ti is ennek a közösségnek a tagjai. Találkozzunk legközelebb a következő Okos Otthon Guru műhelyében. Sziasztok! Sziasztok!